Megmutatom nektek, hogyan készítem el az idei szezon legmenőbb NASZ ajándékát. A grafikába gyorsan beírtam a pár nevét, és ezután beillesztettem a helyére. Az elkészítéshez mindenképp szükséges egy Cricut gép, hiszen ő tudja kivágni ezeket a bonyolult grafikákat. Itt méretre vágtam a fóliát, majd ráhelyeztem a padra. Gyors hengerlés után jöhet is a gép bekapcsolása. Ezután a gépen rányomtam a kivitelezésre, beállítottam a vágási paramétereket, és kezdődhetett is a vágás. Nagyon szeretem nézni, ahogy a gép dolgozik, számomra nagyon megnyugtató. Miután végzett, ezt az eredményt kapjuk. Ezt utána még meg kell tisztítani. Ezt a részt is nagyon szeretem, jó látni, hogy kirajzolódik a tényleges grafika. Itt rátettem a transferpapírt, majd folytattam a második grafika megtisztítását. Ezzel hamar végeztem, elég kicsike volt. Erre is tettem transferpapírt, majd a mennyasszonyi párt ráhelyeztem a végleges helyükre. Most jön az a rész, ami az igazi formáját adja az elkészített ajándéknak. Felragasztottam a rózsákat rá, illetve belehelyeztem a LED világítást is. Itt láthatjátok, ahogy kibontom és felmatricázom a keretet, valamint a külső grafikát is ráragasztom. Ezután a plexi megy vissza a helyére, majd belekerül a lelke a keretbe. Pár apró simítást még elvégeztem, és kész is lett a tökéletes ajándék. Mutatom, hogy néz ki a LED-del. Szerintem nagyon menő, igazán fel tudja dobni a szobát. Ezt pedig az unokatesóméknak adtam ajándékba, csak akkor elfelejtettem fotózni. Ha ti is szívesen adnátok ilyet ajándékba, akkor mutatom, hogy a kreatívkollás.hu weboldalon hol tudjátok megrendelni. Választhattok fehér és fekete színű keretek közül, nektek csak a nevet és a dátumot kell megadni.